Szia! Ebben a filmben alapvetően a wok beavatását mutatom be, de előkerül pár kellék is, amelyek segítségedre lehetnek a wokban történő sütés, főzés során, esetleg a tisztítás terén. Intro, és kezdjünk is bele! Ha ezt a filmet nézed, abból feltételezem, hogy tervezed a wok beszerzését, vagy már rendelkezel is egyel, de lehet, hogy csak most ismerkedsz ezzel a nagyszerű találmánnyal. Akárhogy is van, most bemutatom neked, hogy hogyan lehet használatra kész wokot varázsolni a boltban vásárolt szűz egyedből, és miként lehet ezt konzerválni használat után a soron következő bevetésig. Vágjunk is bele! A wok serpenyők anyagukat tekintve felépítésük, mint például a mérete, a fenék formája, a nyél vagy fogantyú kialakítás alapján csoportokra oszthatók. Később erről lesz majd szó bővebben is, most konkrétan csak a filmben látható wokról említeném meg, hogy ez egy szénacél anyagú, kerekfenekű, 35 cm-es átmérőjű és egy szekecseléssel felfogatott faanyagú nyéllel rendelkező példány. Ebben 4-5 főre elegendő ételt is el lehet készíteni egy szuszra. Míg létezik kisebb méretű is, 2-3 főre akár, ami 30 cm átmérőjű. Természetesen a méretek nem fulladnak ki ezen két lehetőségben, de most ezt tudom megmutatni. Nos, ezen két wok vár beavatásukra, és ebben a filmben a nagy testvérem végzem ezt a műveletet. Egy teljesen hasonló wokom már van, nagyjából 1 éve használom, de nem napi szinten. Látszik, hogy fekete lesz, ami teljesen normális a használatból következően. Mielőtt még belekezdenék a beavatási ceremóniába, hadd mutassam meg, milyen eszközöket használok, amikor wokkal sütök, főzök. Először is mindenképpen jó, hogyha van wok gyűrűd, amennyiben gázüzemű tűzhelyed van, és azon fémrács is található. De szintén fontos, hogyha a wokod kerekfenekű. Az én példányom valójában 2 verzióból összetoldott megoldás, nekem ezek és így illeszkedik a lehetőségekhez képest a legjobban a gáztűzhelyre. Ami az igazsághoz tartozik, hogy még kísérleti szakaszban van ez a konstrukció, hiszen nálam sem régi ez a társítás, eleinte külön-külön használtam őket. Az alumínium gyűrűn levő távtartó sinek ugyan lehetővé teszik a wok könnyebb csúszását, de egyben csúnyán karcolják is a serpenyő alját. Szóval ezt gyanítom nem a végleges megoldás. Viszont mostanában ezzel dolgozok. Fém merő kanál. Több méretben is kapható természetesen, hogy optimális legyen a kezedhez és a wokhoz is. Rendkívül univerzális egy eszköz, függetlenül a sütési-főzési eljárásoktól, az ételkeveréstől az adagolásig, mindenre használható. Jelentőségét tekintve elmondható, hogy gyakorlatilag ezt használom a leggyakrabban, és sokszor kizárólagosan is. Fémlapát. Ez éppen nagy méretű. Igazából ezzel csak a formáját szeretném bemutatni, mert azt, amit használok rendszeresebben, azt egyszerűen nem találtam meg. A lapátfej vége íves, ami igazodik a wok formájához. Ezzel az eszközzel praktikusan lehet forgatni az ételt sülés közben, főleg akkor, hogyha a wokot nem mozgatjuk. Evőpálcikák különféle méretben. Főként tészták mozgatásához javasolt, de ha tojásrántottát sütünk, ezzel egyszerűen fel lehet verni a tojást habosra. Szorosan nem tartozik ide, de a kínai étel fogyasztását is elsősorban evőpálcikával bonyolítjuk a családon belül, javaslom neked is megtanulni a használatát, hogyha még nem megy. Egyrészt kihívás, másfelől ez az autentikus. Tisztítóseprű, hogyha szabad így nevezni. Bambuszból van. Elég erős ahhoz, hogy az étel maradékot sütés után eltávolítsuk a serpenyőből, de mégsem karcolja meg a wok belső felületét, ami lényeges szempont a tapadásmentes réteg épségének megőrzése okán. Ennek hiányában természetesen mosogató szivacsal is el lehet érni a kívánt hatást. Nézzük meg a wok gyűrű jelentőségét, főleg, hogyha kerekhajú a wokunk. A serpenyő igen labilis, ami nem csak hogy nem praktikus, hanem egyenesen veszélyes is. Sütéskor a wok üzemi hőmérséklete magasabb, mint ahogy mi európaiak megszokhattuk a mi konyhai ételkészítési eljárásainknál. A felhevült olaj kifröccsenésekor bennünk és a környezetben is igen nagy kárt tud okozni. A fekete öntött vas részbe beszorítom az alumíniumgyűrűt, és így az megfelelően magasan tartja a wokot, hogy az ne érjen a gázrózsához, de ne is legyen túl távol tőle. Másfelől az öblös alumíniumgyűrű pedig szabadabb billegést enged, ami fontos a wokban sülő étel mozgatásánál. És legvégül az alumíniumgyűrű alsó kötény része szépen körbe öleli a gázrózsát, ami következtében a láng, kvázi a hő, nyomatékosítva felfele van vezetve, és sokkal kevesebb szökik el belőle oldalirányban. Kezdjük a beavatást. Először is a szűz wokot alaposan vegyszerrel lemossuk. A legjobb egy egyszerű mosogató szivacs. Ha esetleg a boltban a tárolás következtében amúgy teljesen normális módon kicsit rozsdásodott a wok, akkor lehet használni a szivacs ezen esetben zöld dörzsi részét. Nagyon fontos, ha minden jól alakul a wok életében, akkor vegyszert most lát először és egyben utoljára.
Ugyanez érvényes a drasztikus hatású dörzsikre is. Amíg ezt lesuvickolom, essen szó arról, hogy a vok aljának kialakítása milyen cél szolgál, avagy kereket vagy laposat célszerű vásárolnod, használnod. A válasz viszonylag egyszerű, amennyiben elektromos főzőlapod van, biztosan a lapos. Minden más helyzetben én törekednék a kerekfenekű vok beszerzésére. Igaz, lehet gyűrű is kell hozzá, de megéri. A wokban történő sütés, kiemelten a stir fry-ra gondolok, azaz a dobálva kevergetve sütés, szóval ennek a technológiának a lényege pont abban van, hogy a felhevített wok egyes területei eltérő hőmérsékletűek. Valójában ezekben a zónákban csúsztatjuk ki és be a készülő ételt sülés közben. A lapos fenekű wok esetében nehéz a legforróbb, azaz a fenékrészből kimozgatni az ételt, tehát folyamatosan intenzív sülésben lesz, ami nem feltétlenül kedvező. Még a kerekben ez nagyon szépen működik. A magam részéről inkább küzdöttem azzal, hogy hogyan integrálhatom a kerekfenekű serpenyőt, csak hogy a sütési eljárásokhoz szükséges hőzónák kialakítása ideális legyen. Alapos mosást követően eltörlöm a wokot szárazra, vagy kislángon is lehet hevíteni, amíg elpárolog a víz belőle. Ha teljesen száraz a wok, akkor lehet felcsavarni a lángot alatta és hevítsük azt. Talán nem későn szólok azért, hogy a nyílászárókat tárjuk ki, hiszen elég nagy füstképződéssel jár ez a folyamat. Eleinte barnás felületre változik az eredeti szín, majd kékes fémszínű lesz. Ez a kékes felület elérése a cél mindenhol. Óvatosan és körültekintően bánjunk a wokkal, hiszen a beavatás ezen szakaszában különösen forró, könnyen megégethetjük magunkat. Amíg szint váltunk, beszéljünk a wok anyagáról, a lehetséges típusokról. Alapvetően, amennyiben autentikus wokban gondolkozunk, két variáció van, az egyik a szénacél, a másik az öntött vas serpenyő. Lehet rozsdamentes acél is, sőt már gyárilag tapadásmentes bevonattal rendelkező edényt is lehet vásárolni, azaz teflonosat. Ezen két utóbbi nem igényel beavatást, sőt a teflon bevonatú kifejezetten nem tűri a magas hőmérsékletet. És akkor, ha már itt tartunk, ezt zárjuk is le rövidre. Igen, sokan használnak ilyet, és biztosan jó is lehet, de én vagy hagyományos teflon serpenyőt használok, amit jó pár filmben is láthatsz, vagy szénacél wokot. Semmi értelmét nem látom beruházni egy teflon wokra, ha már eredendően rendelkezünk hagyományos teflon serpenyővel, és nem is szándékozunk wokkal dolgozni. Miért? Pár mondattal ezelőtti ok miatt. A wokban úgy tudjuk a stir fry, azaz a kevergetve sütött ételt készíteni, hogy nagy hőmérsékletet használunk, ez pedig a teflon nem tolerálja. Ennyi. A távol-keleti stir fry étel jelleget pontosan nem tudjuk megadni vele. Én mégis azért használtam ilyen serpenyőt a filmjeimben, mert arra számítok, hogy sokan nem kívánnak beszerezni wokot, de mégis a házilag készült kínai ételek élvezetének szeretnék átadni magukat. Az öntött vas és a szénacél anyagú wokokra térve. A kettőt összehasonlítva az a megállapítás, hogy az öntött vas edényben, hogyha ezt egyszer sikerül felmelegíteni, akkor jó a hőntartási tulajdonsága, ellenben a szénacéllal. Ez előnyös bizonyos esetekben, mondjuk, hogyha olyan kis energiaforrású gáztűzhelyen rendelkezel, mint én, de hátrányos is lehet, mert szükség lehet a sütési folyamat közben hűteni a serpenyőt a lángtól való eltartással, de ennek nem lesz különösebb hatása az öntött vas wok esetében. És itt már is kitérhetünk a másik igen jelentős különbségre, hogy nem csak hogy nem lenne hatása az öntött vas wok eltartásának, hanem pont ez az, hogy nagyon nehéz, vagyis komoly izommunka azt megemelni, mondjuk egy nagyobb bacska 35-40 centis példányt kifejezetten izzasztó lenne. Nem fog menni. Azonos pozitív tulajdonság van mindkettő esetében, hogy a tapadásmentes felület létrehozható mindenféle mesterséges bevonatolás nélkül. Amennyiben jól kezelhető, zsonglőrködése is alkalmas alkalmatosságot keresel, fordulj a szénacél wokok irányába. A szénacél wok vékony lemezből készül, ami lehetővé teszi azt, hogy könnyebb legyen. Ezen típusú wok sokkal érzékenyebb a hőforrás intenzitásának változásaira, ami kifejezetten előnyös. Vagyis rendkívül széles lehetőséget biztosít arra, hogy a wokban a hőzónákat kialakíthassuk, vagy az alatta dolgozó láng változtatásával, de inkább a wok a láng feletti mozgatásával, elemelésével. A wok hőzónái közül, ami a wok legalján helyezkedik el, az a legforróbb, vagyis így sütjük és pirítjuk az ételt nagy intenzitással. Ettől feljebb kevésbé forró zóna következik, ami jellemzően párolásra, gőzölésre alkalmas igazán. Illetve a végső, a wok felső részében levő hőzóna jellemzően egy parkolópálya, azaz a már sült hozzávalókat ebbe betolva melegen tartjuk, míg újra sorra nem kerül a főzés folyamán. Közben a kiégetése a woknak megtörtént, ezért javaslom lehűteni a serpenyőt, majd mossuk el. Kifejezetten nem ajánlott az égetést követően azonnal víz alá dugni, elsősorban nagyon balesetveszélyes, de a fémnek sem tesz jót. A mosás után alaposan eltöröljük a wokot, és vagy a láng felett tovább szárítjuk, mielőtt az olajat beleadagolnánk. A maradék víz és az olaj találkozása hevítés esetén nem lenne szerencsés, könnyen káros útja lehetnénk, úgyhogy kerüljük ezt el.
Alapos mosást, szárítást követően jön a bevonatolás, ami nem jelent mást, mint hogy természetes anyagokkal és módon létrehozzuk a tapadásmentes feletet a vókban. Ezt a célt két irányból közelíthetjük meg. Egy egyszerűbb és egy összetett megoldás létezik. Az egyszerű esetében kizárólag olajat használunk, a folyamat hasonló, de rövidebb, mint a bonyolult esetben. Az összetett opció viszont az olajon kívül tartalmaz még ízesítő hozzávalókat is. Zöldségek, fűszerek, vagyis utóbbiakkal, kicsit furcsán hangzik, belátom, de ízesítjük de inkább helyesebben aromanyagokkal dúsítjuk a bevonatolásra felvitt olajat. Ez olyan alapíznek vehető, ami az idő előrehaladásával mindig csak mélyül és egyre kerekebb lesz. Szabadon tessék mindenféle ízesítőkre gondolni. A leggyakoribb a vöröshagyma, gyömbér, fokhagyma, de most használok csillagánist és újhagymát is. Lehet fahéjjal, szecsuáni borssal, babérlevéllel is gyarapítani az ízvilágot, a teljesség igénye nélkül mondom csak. Bő mennyiségű olajat hevítek, amit a melegítés közben elkezdek felhordani a felületre a merőkanál segítségével. Ha csak olajat használunk, vagyis az egyszerűbb megoldás mellett kötelezzük el magunkat, úgy az olajat füstölésig hevítjük, majd teljesen minden kis négyzetmillimétert bekenünk vele, óvatosan, hiszen nagyon forró. Majd a biztonság kedvéért hagyjuk hűlni, ezután eltávolítjuk az olaj nagyját, és ami olaj visszamaradt, azzal pedig alaposan áttöröljük a vokot. Ezzel analóg, de extra lépésekkel bővítve, a filmben is látható módon a felhevített olajba szinte feketedésig pirítjuk az aromabázis biztosító hozzávalókat. Amíg ezek pirulnak, szeretnék pár mondatot szólni a vokkal való ételkészítésről, amit tapasztaltam, amit én gondolok erről. Elsődlegesen szögezzük le, hogy a távol-keleti ételkészítés egyik alapedénye a vok. Ahogy korábban említettem, szintén tényként kezelhető, hogy hagyományos serpenyőben is eléggé jó meg lehet közelíteni a távol-keleti jellegű fogások állagát, ízét. De mégis valahogy a vokban történő sütés többletet és jellegzetességet ad. A kínaiak ezt a pluszt úgy nevezik, hogy vokhely, vagyis a sárkány lehellete. Nagyon találónak gondolom ezt a szókapcsolatot, hiszen ha a képzeletünkben a sárkányhoz tűzokádást társítunk, úgy annak a lehellete hordoz némi erősen égetett felhangot, nyers erőt, drasztikusságot. Az edény alján mérges izzásban piruló húsok, zöldségek, alkotók, amelyek aromájukkal minden zegzugba behatolva átjárják az eszevezett rohanásba kergetett ételünket, pár perces féktelen száguldás, a hozzávalók szüntelen mozgatása, koncentráció, gyors mozdulatok, ez a konyhai technikák adrenalinnal fűtött sziklógrása sekély tengerbe. Majd a mártás, ami hirtelen felpesdülve, ám de csendülő dinamikával lágyítja majd el a színes kavalkád zsivaját, egyensúlyt hoz a világba. Ezt lehet a vokban elkészült ételekkel elérni. Közben az ízesítésre szánt hozzávalók szinte feketére pirultak. Felhívnám a figyelmet arra, hogy sehol sem tapadt oda semmi az edényfalához, valamint az érdekesség, hogy az olaj nagyon szép, mély tonusú, átlátszó, tiszta, aranysárga lett és nem zavaros fekete. A keveréket eltávolítjuk a vokból, majd végül kimossuk. Csak emlékeztetőül mondom, hogy nincs vegyszer és dörzsi sem, ellenben bemutatom a bambusztisztító seprű használatát. A legjobb, hogyha meleg vizet használunk. Sőt, áztatni sem célszerű a vokot. Ha beáztatjuk, vagy hosszabb ideig vizes, nedves marad, bizony a rozsdásodás kockázatát növeljük. A tisztítás követően normál esetben jöhet a konzerválás, de jelen esetben egy tapadásmentességet ellenőrző tesztet hajtsunk végre. Nevezetesen süssünk a beavatott vokunkkal egy sima tükörtojást. Alaposan vízmentesített vokot használunk. Nagy lángot biztosítunk alatta, és bő mennyiségű olajat adunk az edénybe. Füstölésig hevítjük az olajat, majd ügyelve épségünkre, de mégis határozott mozdulattal beleütünk egy tojást az olajba, vagy egy előre feltörtet belecsúsztatunk. Mindkét esetben intenzív sülés indul be, ne ijedjünk meg. A vok mozgatásával vagy a kanál segítségével lehet ellenőrizni, hogy a tojás szabadon, letapadás nélkül képes mozogni a vokban. Igen, ezt sikeresnek gondolom, így lekapcsolhatjuk a lángot a vok alatt, és ha kissé lehűlt, a hagyma tetejére szervírozhatjuk egy gyors mozdulattal a tojást. Következik a rendkívül fontos és kötelező konzerválás, hogy legközelebb is hasonlóan szuper módon működjön a vokunk. Gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy vékonyan leolajozzuk az edényt. Ezzel megátoljuk a rozsdásodását. Természetesen elmossuk a korábban bemutatott módon, szárazzal töröljük. Én rövid ideig melegíteni szoktam, egészen addig, amíg az első kis füstjel megjelenik. Aztán lekapcsolom a lángot, valamint belemegy az olaj is. Kicsit hűl a serpenyő, és ha már lehetőségünk van rá, akkor valamilyen eszközzel, vagy bátrabbak kézzel, körbetörőjük papírtörlővel. Éppen, hogy csak maradjon fényes, nem szükséges vastag réteget hagyni. Ha teljesen kihűlt, mehet a tárolási helyére a következő bevetésig. Remélem a vok beszerzése mellett döntesz, ha még nem rendelkezel vele, és csak ajánlani tudom a használatát. Jó főzést és sütést kívánok vele. Találkozunk a következő filmben is. Szia!
devastated.